Csak úgy, mint a világon, Magyarországon is 15 különböző gyógyszer kombinációja az, amit használunk, és ezzel tudjuk elérni azt, hogy a betegeinek jelentős részeinél a vírus szaporodása megáll, és tulajdonképpen a szervezetnek az immunrendszere, a védekező képessége képes arra, hogy regenerálódjon. Természetesen ez jelentős elkötelezettséget jelent a beteg számára, nagyon pontos gyógyszerszedést, és hát természetesen a társadalom számára, hiszen ezek a gyógyszerek nem túl olcsók. Lényegében várható az, hogy a kezeléssel egy jó életminőségű életet évtizedekig fent tudunk tartani, különösen ha figyelembe vesszük azt, hogy igenis jönnek újabb gyógyszerek, illetve újabb eljárások. Elindultak nagy létszámú az oltások eredményességét vizsgáló klinikai vizsgálatok, azonban ezek biztos, hogy még évekig fognak tartani, tehát én úgy gondolom, hogy az elkövetkezendő 7-10 éven belül nem lesz forgalomban olyan védőoltás, ami a HIV-fertőzéstől megvéd.